Sziasztok! Ez egy játék, ez egy Stumble Guys videó, és hát beadom egy trükket, amit láttunk. Ha? Jól van. És beadja a legnehezebb trükket a világon. Igen, és lehet, hogy itt a tesómmal itt aluszunk. A mamáknál. Itt a mamánknál. Itt aluszunk. Apád otthon van-e tegye? Ha? Aha. Itt van. És hát ugye a Pixel Orbittal jöttem, hát mi mással jönnék. Hogy nem tetszik nekem ez a skin. Tetszik, de nagyjából. Mivel voltam a másik videóban, az nekem nem tetszett. Akkor nézzétek, itt van egy olyan trükk, hogy nézzétek így. Várjál. Nem sikerült a trükk. Mama! Amikor itt aluszunk, akkor... Tata itt aluszik velünk? Mi itt aluszunk ketten Tamással? Tényleg? Tényleg itt aluszunk. Tamás, igaz? Mi itt aluszunk? Én oda felkelek reggel, elveszem a telefont, játszok vele, de itt nem lehet, mert nincs telefon. Azt elvett. De mi a kód, azt se tudom. Majd megmondom meg. 2012. Nem győzni. Amikor felkelsz, akkor szóljál nekem. Jó. Nem győzni. Születésként, hogy? Telefon. Ezen nincs játék. Majd amikor szólok neked, amikor felkeltél, egyből ébredsz fel, oké? Jó. Na, megcsinálod azt a trükket? Hát nem sikerült, be akartam adni. Direkt estem, mert ugye jött a bot. És leesett volna. Milyen bot jött volna? Hát a bot leesett volna. Amúgy én ezt a reklámot utálom. Nem szeretem én a reklámokat. 4,5 csillagos játék. De Nikolász, 2012 a kódot. Igen, miért? 2 0 1 2. Nem, 2012. Igen, jól mondtad, igen. Annyi a kódom. 2 0 1 2. Igen. 2012. Nem ő tudja-e? Nem tudja. Regina? Tudja. Miért mondtad meg? Ő látta. Beadom innen oldalról középről visszaugrást. Gazsikának is tudom, igaz? Látod? Hát? Beadtam 1/1 eddig. Srácok. Én nagyon pró leszek, nagyon pró vagyok. 2/2. Megy, igen. Ja? Tehát akkor az első beadom a 3/3-at. Nem. Ugye a Egyszerre barátom tartsa a rekordot, az iskolába jár velem. Úgy hívják ki, hogy Domi. Tomi? Igen, Csominik. Dominik. Ne, Domi. Domi. Szaboszlai Dominik. Ugye HTG Domi. Ugye a MGT Noel ellopta Hunternek a, hogy hívják rá? A díját mindenki látta. Az a Stumble Guys videókat nézed, látta? Mi? Pepe? Oké, akkor megpróbálom újra beadni a 3-szor. Ugye nekem csak 2-szer. És el se sikerült mondani a látószögemet, azt hittem, hogy későn kell ugorni. És nem is ugrott a skinem. Lehet, hogy ez miatt van. Hát beadok, akkor nézzétek, beadom. Mert nem. Ez
rabolni. Röhögyelni. Szívesen, drágám. Legyen ez a skin. Ezt megvettem. Pénzért. Tamás, képzeld el, megvettem pénzért. Melyiket? Ezt a skint. Ja, tényleg? És mennyi volt ez? Azt hogy Hát, ugye árulták pénzért. mennyiért? Ugye itt a shopba lehetett megvenni. Igen, mennyiért? Egy 2000 forint, vagy nem tudom mennyiért. Csak! Amennyi 2000 forint. És én kinyitottam én is ezt, tehát ez nekem Nem lehet kinyitani. nem kinyitani, hanem megvettem izért. Valamikor ingyen adták. Nem lehetett ingyen adni. Nem ingyen, izéért, ilyen olcsó volt. 2000 forint volt. 2000 forint, vagy 3000 forint, nem tudom, én sem. Ennyi volt? Nekem ez amúgy megvan. Úgyhogy lássátok, spanyol izével, mert elvileg ez az icon. Nikolász minden országot tud egy picit. Spanyolul is tud. Mondjál valami spanyolul. Nem tudok spanyolul, de Egy picit. angolul kérdezel bármit. Na mondjad. Ősz. Akkor várj. Mondok, köszönök nektek. Jó. Hello guys, me, Istanbul guys, pro, me, creator, free gems,